Az előbb hallottam egy nagyon jó felütést, a bátrak itt vannak. Kerekes Mónika mondta, és nagy szeretettel köszöntöm őket, Kerekes Mónikát és Madarász Istit. Örülök, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és nagy szeretettel köszöntöm a kedves érdeklődő testvéreket. Házasság hete alkalmából tulajdonképpen 2011 óta tartunk különböző vendégekkel ilyen alkalmakat, amikor a házassággal kapcsolatban szeretnénk őket megismerni, és szeretnénk tőlük tanulni. A házasságnak az alapja a szeretet, és ezzel kapcsolatban a Szentírásban millió igehely van. És hát egyre rábögtem, amit szeretnék idézni. Nem biztos, hogy ez a legfrappánsabb a mai estéhez, de annyi sok jó igevers szól a szeretetről, hogy nehéz volt választani. Jézus Krisztus azt mondja a tanítványoknak, hogy új parancsolatot adok nektek, hogy szeressétek egymást, ahogyan én szerettelek titeket, ti is úgy szeressétek egymást. Áldás békesség. És hogyha arra gondolunk, hogy ez egy tanítvány és mester közötti szeretet, akkor azt mondjuk, hogy ez nem a megfelelő bibliai ige. Hogyha pedig arra gondolunk, hogy milyen életet élt Jézus Krisztus, mennyire volt önfeláldozó, mennyire volt önzetlen, mennyire nézte mindig a másik hasznát, mennyire kereste a másik hasznát, akár a tanítványokét, akár bárkiét, idegenét, bűnös asszony, pogány emberét, nem sorolom, akkor rendkívül jól kifejezi ez a parancsolat, a szeretetnek ez a parancsolata azt, hogy a házasságban a szeretet mennyire sokszínű és mennyire jól megalapozza az emberpár kapcsolatát. Magyarországon immár 19. alkalommal, 19. éve szerveznek házasság hetével kapcsolatban programsorozatokat, és lehet, hogy erre majd ki is térnek vendégeink. És ebbe kapcsolódtunk bele 2011-ben mi is ebbe a programsorozatba. Mostanság divatos a mesterséges intelligenciát segítségül hívni különböző okosságok felkutatásában, és hát most ezt tettem én is. Rákérdeztem az AI-tól, az AI-tól, hogy mit gondol a házasság hetének idei mottójáról, ugyanis ez a motto a hűség szabadsága. Következőt adta föl néhány másodperces gondolkodás után. A hűség szabadsága a keresztény értelmezésben nem korlátozást, hanem egy mélyebb, jézusi mintát követő szeretetet jelent. A szolgáló, önzetlen és a bizalmon alapuló elköteleződést, amely a házasság és a család értékeire építve az önzés meghaladásával válik szabadsággá. Ez a fajta hűség a szolgáló szeretet példáján, a másikért hozott áldozaton és a féltékenység nélküli bizalmon alapul, még a küzdelmek közepette is. No hát szerintem
egész tűrhető dolgokat hozott össze az AI, és el lehet ezen gondolkodni, és arra kérlek benneteket, hogy gondolkodjunk együtt. A vendégeink azt kérték tőlünk, hogy ne kelljen nekik előadást tartani, hanem próbáljunk kérdésekkel segítségükre lenni, és hát megpróbálunk okosan kérdezni, amire még okosabban, reménység szerint bölcsebben tudnak válaszolni. 2017-ben voltatok ti a házasság hetének az arcai, és akkor egy kicsit ide repüljünk vissza, hiszen a házasságotok akkor került azért jobban a nyilvánosság elé, és talán voltak többen, akik ezen a programsorozaton keresztül ismertek meg benneteket. Hogyan talált rátok ez a felkérés? Hogyan fogadtátok? Könnyű volt-e ez a döntés akkor számotokra? Egy kicsit erről meséljetek nekünk. Hát nagyon meglepő volt nekünk. Lehet hallani? Lehet hallani. Igen. Szóval nem tudjuk, hogy talált meg pontosan, de azt tudjuk, hogy nem fogadtuk nagyon jól, és egyáltalán nem örültünk neki első körben. Egy ismerős, a Magyarországon a házasság hetét szervező bizottság, ami több felekezet képviselőiből áll, és a harmad kiadóból, ami egy keresztény könyvkiadó. Tehát volt egy ismerősünk ebben a bizottságban, és ő keresett meg minket, és egyáltalán nem örültünk neki, egyikünk sem. Pont azért nem, amit itt a bevezetőben elmondtál, Péter, hogy majd okosakat mondtok, meg bölcseket mondtok, és tehát az volt az első reakciónk, hogy mi nem vagyunk egy ilyen kirakatba való házaspár, mi nem vagyunk és nem is akarunk ilyen mintaházaspár lenni, nem akarunk ilyen díszpintyek lenni a vitrínben, hogy na nézzétek meg, így kell csinálni. És amikor találkoztunk ezzel a szervezőbizottsággal, és elmondtuk, hogy mi erre nem vagyunk különösebben alkalmasak, és nem tudunk nagyon okosakat mondani, meg nagy bölcsességeket, örülünk, hogy vagyunk. Akkor mondták, hogy jó, ez pont jó, ez a fajta őszinteség kell. És mondtuk, hogy ja, őszinték tudunk lenni, és azt szívesen elmondjuk, hogy mi mit rontottuk el, hol csináltunk magunkból hülyét, hol tudtunk magunkon nevetni, mik azok a dolgok, amik esetleg úgy tűnik 10 év házasság után, hogy működnek, és akkor azt mondták, hogy ez nekik elég. És akkor mondtuk is, hogy akkor nem kell előadásokat tartani, tehát hogy nem kell. Aztán pár hónappal később a parlamentben találtuk magunkat, és ott kellett beszélni a köztársasági elnök köszöntője után, szóval átvertek. De aztán arra jöttünk rá így a turné során, mert ez őrületesen sok beszélgetés, előadás és interjúval járt, hogy egyébként az emberek vágynak az őszinte, hétköznapi kommunikációra keresztény házaspároktól, akik nem prédikálnak, hanem elmondják, hogy igen, mi egy házaspár vagyunk, igen, szeretjük egymást, igen, keresztények vagyunk, és pont ugyanolyan dolgokon megyünk keresztül, mint a világon mindenki más, és ha már így megkérdeztétek, legutóbb például azt rontottuk el, hogy. És akkor hirtelen kiderült, hogy ez... Egyébként vicces, mert a leges legelső interjú, amit adtunk ennek a sorozatnak a kapcsán, ezt nem amikor mentünk oda, iszonyatosan összevesztünk a kocsiba. Boncsi lesírta a sminkjét, és tök idegen, és akkor megérkeztünk az első nagy interjúra, és úgy kezdtük, hogy ezt elmondtuk. És úgy összevesztünk, hogy nem is tudom, hogy miért ülünk itt, és kiderült, hogy ez nagyon menő. Hogy ez tetszik az embereknek. Mert ez sajnos sokszor, akár egyébként a házasság hete programsorozat kapcsán is, de sokszor az egyháztól, a kereszténységtől
a púdert kapják. Én úgy hívom, hogy a látványpékséget. És arra nem annyira vevők. Mert közben otthon nem ezt élik meg. És akkor hallgatják, ott ül a sok ember a nyomorult kis házasságával, vagy olyan, amilyen, és akkor azt hallja, hogy kiáll két keresztény ember, és elmondja, hogy minden tökéletes, mert Isten minket megsegít. És ezt nem lehet kapcsolódni. És aztán kiderül, hogyha kiáll két ilyen vigyori emberke, és elmondják, hogy nem minden tökéletes, de Isten megsegít, az működik. És most meg itt ülünk, sok évvel később, és ugyanezt mondjuk. És ti választottátok akkor a házasság hetének a jelmondatát is. Hogy esett erre a választás? Mónika kicsit ott a tűz közelében van, hiszen a harmadkiadónak a munkatársa, szerkesztője, és mint tudható, de akkor meséljünk erről is majd egy kicsit, hogy a harmadkiadótól szokott ez elindulni ott a házasság hetének a programja és az évi jelmondatok is valahonnan onnan jönnek. Szóval először, hogy nektek, hogy lett ez, és aztán utána majd erről is. Én valóban ott dolgozom, de ez csak 3 éve van így, de semmi közöm nem volt akkor még a kiadóhoz. És Emiatt csaptak le rá? igen, azt gondolom, hogy igen. De akkor még nagyon sokat gondolkodtunk azon a jelmondaton, mert csodás jelmondatok voltak az előző pároktól. És akkor még nem volt éjjel. Megiratunk velük. Úgyhogy akkor mi sokat agyaltunk, hogy mi lehetne az, ami úgy igazán jól illeszkedik hozzánk, tehát valóban őszinte, ez és igaz arra az időszakra, mert azt gondolom, hogy lehet, hogy most már majdnem 10 évvel később mást választanánk. Tehát ez is érdekes. Hogy? Mi Veled Veled kiteljesedve. Veled kiteljesedve. Tényleg ez volt. Ez biztos nem én találtam ki. Különben nehéz visszakeresni azt, hogy akkor vajon miért ezt éreztük a legerősebbnek, de most is én legalábbis tudok vele azonosulni, mert mind a ketten én azt gondolom, hogy a nagyon álmodozó típusok vagyunk. Akkor mindenképpen, amikor elkezdődött a kapcsolatunk, akkor azok voltunk, és hány évesek volt? És nem kopott ki. Nem kopott ki teljesen, és olyan érdekes, hogy nagyon erős az a fajta hang manapság, mindenki, tehát nem csak a férfiak, hanem a nők részéről is, hogy hát de akkor megvalósítom önmagamat, és akkor hát az én utam, ami nekem jár, ami nekem fontos, amit megérdemlek, és hogy mi a házasságunkat nem éreztük egy ilyen bezárós dolognak, ami korlátoz minket, hanem azt éreztük, hogy pont azért, mert mi így vagyunk egymásnak, meg tudjuk élni azt, amire vágyunk. És hogy az ő filmes karrierjét, vagy az ő ilyen jellegű álmait én nem korlátozom. Én akkor otthon voltam a gyerekekkel, viszont tudom, hogy nagyon sok házasságban ez sem természetes, hogyha egy nő úgy dönt, hogy ő ennek akarja teljesen szentelni magát, akkor ezt a férj biztosítja. És mi akkor szerintem ezért is választottuk ezt, mert mind a ketten megéltük ezt, hogy a másik jelenléte nem korlátoz, hanem sokkal inkább hozzátesz ahhoz, hogy a külön megálmodott dolgokat is megéljük együtt, egymás mellett. Én csak ennyit akartam mondani, hogy ráadásul tehát ott, ahol én dolgozom, a filmes világban, ott nem is nagyon hosszú távúak az ilyen típusú párkapcsolatok, mert ugye egy szárnyaló művésznek egyszer csak teherré válik. Egy feleség, meg gyerekek, és akkor tovább repked. És az a közeg, ahol én mozgom, az, hogy mi 25 éve házasok vagyunk, az nagyon furcsa. Az szokatlan. És egyébként azért is örülök, mert nem kell nekem
tudom, Bibliát lóbálva a kezemben mászkálnom a forgatási napjaimon, hanem pusztán az a tény, hogy nekünk van egy családunk 25 éve, és én ebben a közegben élek, ez már egy olyan érdekes kontraszt, hogy ez már önmagában egy bizonyságtétel, vagy nem tudom. És ez jó, és tök jó ráerősíteni arra, hogy nem attól lesz valaki izgalmas, meg nagy művész, hogy hűtlen, meg hogy az én esetemben nőről nőre jár, hanem vele én ki tudok teljesedni. És ez egy szuper üzenet. Még most is az. Milyen jó. De ennek a mostani házasság hetének az volt a címe, hogy a hűség szabadsága, és amikor ti még 25 évvel ezelőtt egyedülállóak voltatok, akkor sokan azt gondolják, hogy az egyedülálló ember az az igazán szabad ember. És hát ő nem akar házasságot kötni, mert akkor az egy ilyen, ahogy az előbb még korábban beszélgettünk, abból egy ilyen ketrecbe zárt szabad léleknek a vergődése lesz, és abból lesz a ketrecharc. Nektek ilyen ketrecharcotok nem volt? Nem. Én nem tudom ennél egyszerűbben mondani, hogy nem, mert valahogy mi így lettünk összegyúrva, mind a ketten, és szerintem ez egy Istennek egy ajándéka, mert látom, hogy mennyire kínlódnak emberek a saját személyiségükből adódóan, hogy valami újra vágynak, vagy valaki másra vágynak, vagy a másik, hogy állandóan kételkedik. És mi nem így lettünk összerakva. Tehát, hogy én félre ne értsétek, tehát nem annyira nagyszerűek vagyunk, hogy mi minden kísértést így csípőből el tudunk hárítani, hanem én például azt tudom mondani, hogy én általában észre se veszem, ha jön. Mert nem tudom, tehát nem működnek ezek a detektoraim, tehát hogy valahogy mindig azt gondoltam, hogyha azt hiszem már tehát még a házasság előtt, még a kapcsolatok előtt azt gondoltam, hogy ez úgy jó, hogyha egyszer megtalálom majd azt a fiút, akkor ez csak úgy működhet, ha én teljesen csak rá koncentrálok. És valahol ez egy nagyon alapvető dolog volt nekem, amikor igent mondtam, hogy nem volt bennem kételj, hogy ő is így gondolkodik. Meséljetek erről egy kicsit, a ti egymásra találásotokról. Ez egy izgalmas a ti történetetek, azt gondolom, hogy nem volt egy friss ismerettség. És egy picit a hátteretekről is, hogy honnan jöttetek, milyen családokból. Igen, kicsit különböző helyekről jövünk. Én egy sok generációs keresztény családból jövök. Édesapám is gyülekezetvezető volt, nagyapám is gyülekezetvezető volt, az összes nagybátyám gyülekezetvezető volt, engem is annak szántak. Úgyhogy tulajdonképpen ez a filmes karrier, ez egy kudarc. De És viszont mind a ketten nagyon érdeklődtünk a művészetek iránt, mind a ketten miskolciak vagyunk, és mi ott találkoztunk, egy keresztény kórus és ilyen előadó művészeti csoport, a Magyar Continental Singers-be ugyanabban az évben jelentkeztünk, és akkor a József életéből készült musicalt adta elő ez a csoport, és én játszottam a Fáraót, ami egy elég pici szerep, Moncsi meg a csábító Potifárnét, ami egy sokkal nagyobb szerep, és hát meglehetősen jól csinálta. De igazából akkor mi bekerültünk egy közös baráti körbe, és nagyon jó barátok voltunk 3 évig. Minimálisan asszisztáltunk egymás szerelmi életéhez. Szóval jól megismertük egymást, mint barát. És aztán
Aztán ez átfordult, és amikor átfordult, a szerelmünknek az első napján, és ez egy nagyon különleges dolog mindkettőnk életében, mert hány évesek voltunk? 20? 21 évesek voltunk, akkor már az ember azért túl van néhány próbálkozáson, szerelmen, kapcsolaton, akármin, de az első nap mi egymásra néztünk, hogy akkor ez így lesz. Akkor ez így lesz. Akkor mi összeházasodunk? Akkor igen. Az egyetem után? Igen. És ez így lett. És olyan érdekes, hogy ezt megbeszéltük azon az első napon, és innentől kezdve ebben valahogy nem volt kérdés. Ez nekünk is furcsa, nem? Vagy nekem furcsa volt. Én nagyon más voltam előtte, de valahogy ez ilyen teljesen egyértelműnek tűnt, vagy magától értetődőnek, vagy isteninek, vagy nevezzük ezt tényleg bárminek. És olyan érdekes, hogy amikor az előbb a hűségről, meg a féltékenységről volt szó, és Moncsi mondja, hogy neki nem működnek ezek a detektorai. Én ennek az ellenkezője vagyok, nekem irtózatosan működnek a detektoraim. Ráadásul én filmrendező vagyok, az a dolgom, hogy szép és vonzó embereket gyűjtsek magam köré, színészeket, színésznőket, és őket pakolgassam, és én nagyon is tisztában vagyok vele, hogy milyen fantasztikus nők léteznek a világon, de nekem ő a feleségem. És én ebben én nem hazudok magamnak, nekem mindig furcsa is szokott lenni, amikor férfiak azt mondják, hogy nekem csak a feleségem létezik, és nem is látom. Én látom, de nekem ő a feleségem. És ez hála Istennek úgy viszonylag rendben van rakva bennem, és ettől így ez a hűség szabadsága, nekem például ezt mondja, hogy ez egy szuper horgony, és mivel ez a horgony ennyire erős, én bátran hajózhatok bármerre szinte, mert tök erős a horgonyom, és tudom, hogy hova megyek haza, kihez megyek haza, tudom, hogy kivel mi lehet a viszonyom, és ezt tök bátran megélem, mert tudom, hogy hol vannak a határok, és nekem az a tapasztalatom, mindenki mindig szidja a világot, hogy milyen veszélyes, meg romlott, meg ezt nagyon értékelik az emberek. Még a színésznők is. Tehát, hogy ez tök nagy biztonságot ad, hogy mindenki tudja, hogy tehát nincsenek ilyen fura játszmák, meg sunyiságok, mindenki tudja, hogy hol vannak határok, és ezért olyan felszabadultan tudok én barátkozni, akár nőkkel is, bárkivel. Tehát, hogy én nem azt élem meg, hogy jaj, én egy házas ember vagyok, és mit tehetek meg, hanem borzasztóan jól érzem meg a bőrömbe, és tudom, hogy ki vár otthon, és neki sem nagyon kell izgulni, vagy neki se kell izgulnia, meg nekem sem kell izgulni, és ez felszabadító. Már nem tudom, mi volt a kérdés. Még a megismerkedés. Jó, de ez nagyon jó, hogy így ez a gondolat, ez a szabadság és hűség gondolat. Hát ha Józsefet nem is, de Istit sikerült elcsázni. Igen, de József is elszaladt, tehát ő bölcs volt, ott hagyta a ruháját inkább, de elszaladt. Ő egy pozitív Potifárnét fogalmazott meg. Hát remélem az életben, igen. Különben Isti rendszeresen megjárat minket a forgatásain, tehát hogy ő nagyon törekedett arra, hogy ezt nagyon láthatóvá tegye, tehát hogy ő egy házas ember. Tehát emlékszem én egy-két olyan esetre, amikor éreztem azért, tehát nem a saját, tehát nem olyan férfit, aki engem néz, hanem nőt, aki őt nézi, és lehet, hogy ez teljesen tudatos, vagy tudattalanul, de az a lényeg, hogy ő például minden egyes új forgatásnál odavisz minket, bemutat, bemutat, és lehet, hogy ez tényleg egy ilyen, ez egy jó kis határszabás, hogy ez az én kis kertem, és azon túl én szabadon megyek, de ez vagyok én, és ide tartozom. Említetted, hogy bennünket. Na igen, a gyerekekkel együtt. Meséljetek egy kicsit a gyerekekről. Még itt a történet még a Monika hátteréről nem hallom. Jaj, igen. Hát az én hátterem nagyon más, mert hogy nekem is sok generációs keresztény a családom, de csak az anyukám oldaláról.
és el is váltak a szüleim. Nem ez volt a fő ok, de tehát egészen kicsi koromtól, hát én úgy éltem meg a házasságot, hogy ez valami nagyon rossz dolog. Úgyhogy mi nagyon különböző, hát nem tudom, előélettel, meg gondolkodással érkeztünk nem a kapcsolatba, mert én azt gondolom, hogy ahogy az én életemben is megjelent Isten, azért ő már ott elkezdte formálni az én gondolkodásomat és a házasságról. Tehát Istennek nagyon jó példák voltak előtte. Én viszont egy kicsit úgy voltam vele, hogy hát egy ilyen nagyon csúnya gondolattal, hogy a férfiakkal csak baj van. Tehát kb. Ez volt bennem, és az apák sem a legjobb pozícióban voltak a fejemben. És ez a gyakorlatban úgy nézett ki, hogy már lehet, hogy már házasok is voltunk talán, de Moncsi mindig mondta, hogy és amikor majd nekem lesz gyerekem, és mindig mondta, hogy figyelj, én ott leszek amúgy. És láttam, hogy ez neki azért idő, ezt úgy felfogni, hogy én még 10 év múlva is ott leszek. Meg később is, mert ő nem ebben nőtt fel. Igen, tehát hogy ez érdekes, hogy mennyit tud gyógyítani egy jó kapcsolat is, meg hát maga Isten abban, hogy ő megmutatja azt, hogy milyen az állandó szeretet. Tehát amit nem kell kiérdemelni, amit ő azért ad, mert mi egyszerűen a gyermekei vagyunk. És így ez így igen, lassan csiszolódott. Én azért még annyi kis kulisszatitkot hadd áruljak el, hogy amikor 3 éve már barátok voltunk, és mondtuk, hogy akkor átfordult ez a kapcsolat, azért abban volt Istinek egy kicsit olyan szerepe, hogy újra ebbe a csoportba együtt játszottunk, de ő írta a darabot. Tehát nem az volt, hogy a Bibliából most akkor kiveszünk egy történetet, hanem ő, már mint művészember, ír egy házasságról egy darabot, és hát magára írta a férje szerepét, és rám a feleséget. És hát azért nem titok, hogy azért az alatt a próba folyamat alatt szerettünk egymásba. Nem titok. Úgyhogy tényleg érdekes volt, hogy ez egy teljesen jó, de abszolút barátságból alakult. Önbeteljesítő darabból. Igen, bár ez egy válságban levő házasság. Egy rossz házasságról szólt. Gyerekek. Csodálatosak. Igen, Emma az elsőszülött, ő már mindjárt 18 éves, a jövő hónapban. Van majdnem a jövő héten, igen, tehát a jövő hónapban lesz 18 éves. És csodálatos nagy lány, és az apjára ütött. Igen. És a Tibi fiunk pedig mindjárt 15. Úgyhogy nekünk két gyerkőcünk van, és talán ők formáltak a legtöbbet rajtunk. Bár lehet, hogy ezen minden szülő így van, de nekünk ez meglepő volt, és nem mindig mulatságos, de tényleg jó, nagyon jó kis és jó testvérek. lelkek. Igen. Beszélhetünk erről egy kicsit, hogy az nem lehetett nem volt egy egyszerű időszak bizonyára a ti kapcsolatotokban, házasságotokban, amikor a kisfiú megszületett, és neki van egy ritka betegség, amivel született. Hogy hogyan éltétek ezt meg, hogyan formált benneteket, akár egymáshoz, akár az Isten közelébe. Ez a helyzet. Hát nehezen éltek. Igen, amikor Emma megszületett, ő egy ilyen tökéletes terhesség, tökéletes vagy hát nekem nem is fájt, de minden ilyen csodálatosan ment Emmával, és lett egy kislányunk, ráadásul Moncsi mindig kislányt akart, és én nagyon izgultam, hogy ha lesz gyerekünk, az első gyerek kislány legyen, hogy ő megnyugodhasson. Akkor lett egy Emma,
és nekem van egy fényképem, hogy megszületett, ideadták a kezembe, és így kinyitotta a szemét, 20 percesen, és rám mosolygott. De úgy tényleg. És én lefényképeztem, és a mai napig megvan ez a kép, és bárkinek mutatom, nem, tehát úgy néz ki, mintha nem újszülött lenne, hanem tehát ilyen kis kisimult, aranyok, tehát én tudtam, hogy emmel valami, mindannyian jobban szól. És aztán 3 évvel később született Tibi, ami ugyanilyen tökéletesnek indult, majd a 7. hónap környékén az egyik ultra hangon, tehát az ilyen igazi horrorfilmekben, amikor az ember bemegy mosolyogva, és aztán egyszer csak közlik vele, hogy itt valami úgy nagyon nincs rendben. És akkor innentől ez elkezdődött egy ilyen vizsgálat sorozat, ami a mai napig tart, és 15 éves, és azt mondták, hogy valami fura betegsége van, nem tudják mi ez, megszületett, egybe volt, végül is élt, jól megijesztettek minket, és aztán egy pár hónap múlva elindult, hogy valamit nincs rendben, és elkezdték nagyon vizsgálgatni, és kisütötték ez a mitokondriális anyagcsere zavar, ez egy nagyon-nagyon-nagyon ritka betegség, és amikor először közölték velünk, akkor azt mondták, hogy ez a diagnózis, ne nézzék meg az interneten. Megnéztük az interneten, és hát ez egy ilyen 95%-os halálozási arány, és nem élik meg az első évet. Szóval ilyen borzasztó dolgokat ránk borítottak, és ha túléli, akkor egész életébe feküdni fog, és tehát, hogy ami rossz, azt elmondták. És hát ez egy nagyon sötét, homályos időszak, de Tibi 15 éves, nagyon okos, krimíró akar lenni, és taekwondózik. Ez nem jelenti azt, hogy akár egy dekányi izom lenne a testén, mert nem tud izmokat növeszteni a drága. Az egyik tanár a szúnyogvitéznek hívja, de őt ez annyira nem zavarja, és szóval küzdelmes kis élete volt, és a mai napig járunk a ritka betegségek központjába, és vizsgálgatják, és ő egy nagyon érdekes eset, ami azért jó, mert így minden vizsgálatra bejut, soron kívül, mert mindenki meg akarja vizsgálni. De ami igazából ide tartozik, az, hogy emlékszem, hogy ilyen pár hónapos lehetett, tehát a kilátások azok borzasztóak voltak. Tehát vagy az, hogy nem fog sokáig élni, vagy valami nagyon nyomorúságos élete lesz, amitől valószínűleg a mi életünk is nagyon nyomorúságos lesz. Mert azt mi láttuk, ugye nagyon sok vizsgálatra jár az ember, ott minden szülő egy beteg gyerekkel ül. Tehát volt 2 olyan évünk, ahol mi csak beteg gyereket nevelő családokkal tartottuk szinte a kapcsolatot, és egyébként ez egy kicsit így el is vágja az embernek a szociális hálóját, szétdarabolja, a barátok akaratlanul eltűnnek, nem tudnak mit kezdeni a helyzettel, mindenki nagyon együttérző, és mi sem nagyon akarunk kezdeni velük semmit. Volt egy ilyen időszak, ahol én azt mondtam, hogy én csak olyan szülőkkel tudok beszélgetni, akinek beteg a gyereke, mert senki más úgy sem érti meg, hogy mi van bennünk. De ez nagyon fontos volt, hogy volt egy pont, jártunk mindenféle kezelésekre, és ez egy kicsit feltűnő volt, meg egy irritáló, hogy jött minden nővérke hozzám, hogy jaj, apuka, olyan jó, hogy itt van. És aztán feltűnt, hogy nincsenek nagyon apukák. És nem azért, mert én olyan nagyszerű vagyok, hanem azért, mert a statisztika szerint a beteg gyerekes házasságok 75%-a felbomlik. Elég gyorsan. És nagyon jó, egyébként éreztük mi a szelét annak, hogy miért. Tehát, hogy ez borzasztó, tehát ez tényleg olyan, mintha az ember így a szakadék szélére így kiáll, egy belebámulna a sötétségbe, és nagyon gyorsan, mondjuk van egy új vizsgálat, Moncsi azt mondja, hogy próbáljuk ki ezt a vizsgálatot, én ezt mondom, hogy szerintem meg ne próbáljuk ki, mert azt olvastam, hogy ebben belehalnak, és akkor 5 perc alatt egy szuper házasság eljut oda, hogy te meg akarod ölni a gyereket, vagy nem tudom. Tehát, hogy ez egy borzasztó dolog, és akkor egyszer csak egy jó pillanatunkban leültünk, így egymás szemébe néztünk, és azt mondtuk, hogy na jó, most fogadjuk meg, hogy mi erre nem megyünk rá. Mert úgy tűnik, hogy az a normális, hogy erre rámennek, egyszer rámennek a házasságok, és nem tudjuk, hogy mi lesz, tényleg, az látszott, hogy nem tudjuk,
de maradjunk abból, hogy mi együtt maradunk. És ez egy ilyen, nem tudom, ösztönös, nagyon mély, Istenbe vetett bizalom. Nem tudom, ez honnan jött elő ez a nagy okosság, de szerintem kb. Ez volt az egyik legjobb pillanat a házasságunkban, mert így megbeszéltük, hogy jó, akkor lesz, ami lesz, mi erre nem megyünk rá. És nem mentünk rá. És hát voltak hullámvölgyek, meg magasságok, ugyanebben az időszakban lett az apukám beteg, nála pedig agydaganatot diagnosztizáltak, és így kicsit így ezzel kellett zsonglőrködni, hogy na akkor melyikük hal meg előbb, vagy tehát hogy egy ilyen nagyon tényleg furi és kicsit groteszk időszak volt, de valamiért volt bennünk tényleg egy ilyen nagyon mély Istenből fakadó összetartás, hogy lesz, ami lesz, mi ezt végigcsináljuk. Láttunk nagyon rossz történeteket, már egyszer csak már nem hoztak egy gyereket a kezelésre, mert már nem élt, szóval mindent láttunk. De azt mondtuk, hogy, és akkor az volt a legfurcsább, hogy jöttek az ismerősök, hősök vagytok. És mindig kérdeztük, hogy de miért vagyunk hősök? Tehát, hogy mert mit kéne, napról napra túlélünk, ha az hősies, hogy egyikünk se rohant el otthonról, vagy ugrott a Dunába, vagy nem hagyta ezt az egész családot ott, amit úgy tűnik, hogy nagyon sokan megtesznek, ez egyáltalán nem hősies, ez egy ilyen, nem is tudom micsoda, nagyon mély összetartozás, de úgy tűnik, hogy ez volt a titka sok mindennek, és Tibi állapota, hála Istennek, folyamatosan javult, vagy hát ahogy növekedett, nem lett rosszabb. Ez tényleg, én ezt gondolom, hogy annyira különleges eset volt, hogy a világ összes orvosa és gyógypedagógusa és gyógytornásza és készségfejlesztője örömmel foglalkozott vele. Ráadásul Tibinek olyan magával ragadó személyisége van, hogy egyszerűen imádják a tanárai, az orvosai, és mindenki 3-szor annyi energiát fektet bele, és ő is ilyen, hogy tehát gyerek, amilyen kitartóan csinálhatja ezeket a borzasztóbbnál borzasztóbb gyógypedagógiai feladatokat, meg Moncsi, amilyen kitartó ebbe is csinálta Tibivel, és ez nem tudom, kifizetődött, vagy Isten megáldotta, vagy bár tényleg mindent mondhatunk, de Tibi él és virul, a diagnózis továbbra is fennáll, ő egy ilyen csoda gyerek, hogy ilyen jól van, néha elmondják, hogy ez még majd biztos rosszabb lesz, de egyelőre csak jobb. Szóval, hát nem tudom, az első 2-3 év az nem volt egyszerű, de tehát, hogy ilyenkor az ember egyszerűen tényleg napról napra csinálja, amit csinálhat, sokat imádkoztunk, és egyébként amikor megbeszéltük, hogy nem megyünk rá, akkor volt egy olyan is, nem, hogy megbeszéltük, hogy most nem fogunk veszekedni, mert egyszerűen nem engedhetjük meg magunknak. És akkor nem tudom, egy évig nem veszekedtünk. És néha azt mondjuk, hogy ezt így el kéne határozni még, gyakrabban, de akkor ment. Akkor valahogy ment, mert hogy szerintem nekünk erre nincs most időnk, mert energiánk, hogy veszekedjünk, mert azért ennél nagyobb bajaink vannak. És de ez egy csodálat. Tehát jó időszak volt igazából. De nem volt olyan egyszerű. Ja. Én ide fölírtam magamnak egy nagyon klasszikus igeszakaszt, és igazából a kérdést már nem is akarom föltenni, de az igét azt felolvasom. Prédikátor könyvének 4. részében jobban boldogul 2, mint 1, fáradozásuknak szép eredménye van, mert ha elesnek, fel tudják segíteni egymást. De jaj az egyedülállónak, mert ha elesik, nem emeli fel senki. Éppen így, ha ketten fekszenek egymás mellett, megmelegszenek, de aki egyedül van, hogyan melegedhet meg? Ha az egyiket megtámadják, ketten állnak ellent. A 3-as fonál nem szakad el egy hamar. Számomra, amit most elmondtál, az ezzel az igével cseng össze. Ezzel az igével cseng össze. Tibi, bocs, előadást tartunk.
Jó lenne. Semmi baj, majd megbeszéljük otthon, véged van. Bocsánat. Tibinél volt a telefonom, és meg mindig lemaradt. Elnézést. De nagyon szépet mondtál. Nem én találtam, azért ilyen szépen Szentírásban olvasható. Tehát amit mondtatok, hogy a kezeléseken nagyon sok egyedülálló, főleg édesanyát láttatok. És itt nálatok a kettős vonalba bele szövődött az isteni erő harmadik szála, és ez nagyon, nagyon szépen összecseng ezzel az igével. Azért is örültem annak, amit most elmondhatok, mert a bevezető, hogy ettől lesz emberi. Hogy nem tökéletes a keresztény embernek, a hívő embernek az élete, hanem az Isten jelenlétével több. De még egy gondolatot hadd csikarjak ki belőletek a hibákra. Milyen küzdelmeitek voltak, amikor hibáztatok? Hogy még egy kicsit más oldalról is tegyük emberivé a ti házasságotokat. Hát szerintem ez nem nehéz erről beszélni, meg nagyon hosszú. Vannak ilyen hibáiról nagyon nem szeret beszélni. Szerintem mi nagyon-nagyon különbözőek vagyunk, és voltunk sok dologban, és mégis azért működött annyira jól a kapcsolatunk, szerintem az elejétől fogva, mert közül meg vannak alapok, amik valahogy mozdíthatatlanok, vagy úgy senki nem tudja megrengetni. Tehát az előző témához, tehát azt soha nem felejtem el, hogy hányszor nekünk szegezték a kérdést, hitetlenek és hívők is, hogy és Istent nem hibáztatjátok? Nem teszitek fel állandóan a kérdést, hogy miért pont veletek? Meg volt olyan, aki megfogalmazta, hogy ugye ő nem saját gyerek, ugye ő örökbefogadott, mert hogy hát ti annyira, tehát nektek nem lehet ilyen gyereketek. És akkor egyrészt borzalmas a gondolat is, tehát hogy miért másnak lehetne ilyen gyereke, de mindegy, ez egy embernek a saját bolondsága. De hogy az, hogy Istent hibáztatni, tehát például szerintem egyikünkben sem soha. Tehát, hogy az, hogy egy gyerek ajándék, és hogy amilyen és ahogy kaptuk, azt elfogadni, az nem volt kérdés soha. Sőt, én emlékszem az érzésre, hogy amikor megtudtuk, hogy fiú, akkor volt bennem egy ilyen kis félsz, mert én tényleg mindig lányt akartam, mert hogy nekem annyira csodálatos anyukám van, és hogy ezt a kapcsolatot meg akarom élni majd a lányommal, és hogy aztán jött ez a kisfiú, és hogy hú, hát egy én fiús anyuka is leszek, hát ezt hogy fogom? És amikor megtudtam, hogy baj van vele, akkor őt akartam a legjobban a világon. És már nem volt, tehát az, hogy a neme, nem ez volt a lényeg, hanem az, hogy őt akarom, és hogy teljesen mindegy, hogy néz majd ki, mire képes. És szerintem így is álltam bele aztán ebbe az egészbe, amit mondott Isti, hogy mi tényleg mindenhol vittük a Tibit, és tényleg az, hogy Isten pontosan tudta, hogy nekünk kell ezt a kisfiút adni, mert mi fogjuk tudni úgy őt ebben a világban vinni, segíteni, hogy nem tudom, minket így is összealkotott az Isten. Tehát, hogy ő hozzánk tartozik, ahogy Emma is, de kívülről talán ezt nehezebb megérteni, hogy miért akarsz egy ilyen nehezebb sorsú gyereket. És az elejére nem emlékszem, amit elkezdtük. Most én felejtem el. A hibáink. Ja, hibáink. Ja, igen. Tehát, vannak ilyen alapok, amik megmozdíthatatlanok, de közben meg borzasztóan ellentétesek vagyunk. Tehát az, hogy én iszonyatosan hirtelen haragú vagyok, nagyon-nagyon lobbanékony, Isti pedig
Hát én úgy hívtam, hogy halvérű, amikor összekerültünk, és vele nem lehetett veszekedni. Mondta is ideg, mert még veszekedni se lehet rendesen. De tényleg, tehát, hogy így nem lehet egy normális konfliktust megoldani, mert ő vagy elaludt, vagy csak úgy lehajtotta a fejét, vagy én meg neki az utcának, én kiabálhat, semmi nem segített, tehát tényleg nem lehetett egy veszekedést, még csak ekig se erőszakolni belőle. Aztán szerintem én nagyon szabálykövető vagyok. Isti próbálja megtalálni a kis utakat. Szóval nagyon-nagyon sok banánhéjunk lehetne. És egy jó páron el is csúsztunk, és sok-sok egymásnak feszülés volt, de valahogy mi nem tudtunk például, tehát van az igevers, hogy ne múljék el a nap a ti haragotokkal. Tehát, hogy mi ezt úgy fordítottuk le, hogy soha ne feküdjük le úgy, hogy össze vagyunk veszve, vagy hogy haragszunk egymásra. És ez a gyakorlatban szerintem nagyon-nagyon fontos, hogy ez tényleg megtörténjen. Mert amikor beszélgetnek az emberek, amikor haragszanak egymásra, akkor jön az ék, ami a kapcsolatba beékelődik egy nehézség, egy konfliktus, és ez az ék, ez egyre nagyobb távolságot tud az emberek közé hozni. És ami még ma csak egy kicsi ék, az holnapra valami hatalmassá válhat, és tényleg egy szakadék is kialakulhat egy házasságban. És mi ezt nem akartuk, meg nem is bírtuk. Tehát azért én is a hirtelen haragom így, ő meg a kis halvérű, nem mondjuk ki, nem beszéljük ki, de azért belül dolgozik, az is így el tudott így le tudott így csendesedni, és nem akartuk hagyni, hogy ez... Szerintem az volt nagyon egyforma bennünk, az összes hiba, meg különbözőség, mert tényleg sok különbözőség van, és sok hiba, de hogy valamiért az mind a kettőnkben változatlan maradt, hogy bármennyire rossz a helyzet, bármennyire nem tudom, egyáltalán nem is akarunk egymás közelében lenni most már valahogy, de mind a kettőn egyébként nagyon azt szeretnénk, ez valahogy oldódjon meg, én nem fogok bocsánatot kérni, tehát ő oldja meg, de ez oldódjon meg, és legyen megint jó. Tehát hála Istennek az sose tűnt el, még akkor sem mondom, amikor nem tudunk egymáshoz szólni, mert annyira haragszunk, de azt szeretnénk, hogy ez ismét visszamenjen oda, és örülhessünk egymásnak, és szeressük egymást, és menjünk tovább. Ugye a legtöbb ember, amikor valami nem jó, legtöbb ember mondom, mert ezt tapasztalom, rögtön elkezd kifelé nézegetni, hogy akkor hol lenne jobb, vagy kivel lenne jobb. És az lehet, hogy nagyon gyorsan megjön az a gondolat, hogy na vele biztos könnyebb lenne, meg na vele meg főleg sokkal jobb lenne. De én úgy szeretném, hogy vele legyen jó. És ez iszonyú sok mindenen átsegített minket. És mivel alapvetően mind a ketten erre vágytunk, hogy legyen jó, ezért sose voltunk túl sokáig mérgesek, És akkor így vártam, hogy na, térjen már észhez, mondjon valamit, kérjen bocsánatot, nem se úgy jönöm, akkor én megyek oda. És akkor szóval olyan kis, nem voltak olyan óriás drámák. Még akkor sem, amikor óriás dráma volt. Hál' Isten. Én azért nagyon tudtam drámázni az elején. Tehát, hogy én azért bevallom, hogy én ezt az utcát, ezt nem véletlenül mondtam, én ott hagytam az utcán, és elmentem. Tehát, hogy, és mindig ő jött utána. Mindig. És még nem voltunk házasok, amikor egyszer csak így nem tudom, tehát egy jó pillanatban azt mondta, hogy gondolkodtál már azon valaha, hogy mindig én megyek utánad, amikor így elszaladsz. És én annyira kiakadtam magamra.
Tehát én emlékszem az érzésre, tehát még most is így nagyon-nagyon elszégyeltem magamat. És soha többet nem csináltam ezt. Még soha. Tehát azóta, akkor még nem voltunk házasok. Én kezdtem el rohangálni. De hogy, tehát ez annyira érdekes, amikor jön egy pillanat, és az az ember van ott, akiben azért nagyon bízol. Tehát, hogy nem véletlenül mondasz neki igent. Tehát szembesít valami olyannal, ami azért benned rossz, és nem az jön ki belőle, hogy most akkor nagyon megsértődsz, hogy akkor még nagyobb lesz a konfliktus, hanem hogy magadra ismersz, hogy ezen nekem kell változtatni. Szóval én nekem ezek ilyen pipák a közös életünkben, és emlékszem arra, hogy akkor az egy ilyen, megint csak egy ilyen nagy pipa volt, és még nem voltunk házasok, hogy ő lesz az ember tényleg, aki engem úgy jóvá is tud formálni. Bár mindig azt mondom, hogy nagyon úgy kéne érkezni a házasságba, hogy azért tudod, hogy ki vagy. Tehát, hogy azért már össze vagy rakva, és nem a másiktól kell várni azt, hogy vele teljes legyél. Tehát én azt nem gondolom, hogy két félnek kell így egy egészé formálódni, hanem két egész embernek, teljes embernek kell összekovácsolódni. De nagyon jó az, ha a másik a jót hozza ki belőled. Meg van egy csomó olyan apróság, amit szerintem mindig tudtunk. Tehát volt egy csomó olyan apró, megerősítő jel, amit szerintem érdemes jelnek venni, hogy ősz. Tehát például, amikor voltak ezek a nagy elrohangálások, és volt jó pár, és így elment, és ott hagyott, és akkor egy fél óra múlva mondta, hogy na jó, utána megyek. És nagyon sokszor Budapesten én megtaláltam őt az utcán, ami teljesen irreális. Mentem, bementem egy ilyen óriási hipermarket Tesco, és elmegyek arra, és ott van. És én mindig azt gondoltam, hogy ez így, nem tudom, így Isten, így finoman jelezett, ő az. Én segítek, menj oda, ő neked való. Most kicsit ideges, de én segítek megtalálni. Legyen. Ráadásul mindig oda mentem, és mondtam, hogy még ne. Még kell egy kis idő. Jó. Szóval, hogy ha az ember úgy azt érzi, hogy ez most úgy megvan, hogy ő az, keresztényként még azt is érezzük, hogy Isten így mondja, hogy csináljátok, akkor azt majd nem rontjuk el, ha nem muszáj. És igen, szerintem mi mind a ketten ilyen nagyon, mondja azt mondta, hogy álmodozóak vagyunk, szerintem a gyerekek, szoktuk nézni, elmentünk nászútra, és nézzük a képeket, és ez két gyerek, hogy engedtek el a szüleink? De Jézus azt mondta, hogy legyetek olyanok, mint a gyermekek, és szerintem nagyon sok dolgot mi nagyon gyermekért meg így egyszerűen éltünk meg, hogy ha ő az, meg ha szeretjük egymást, most lehet, hogy éppen nagyon haragszunk egymásra, de hát ő az, és szeretjük egymást, és nem kell ezt túlbonyolítani. Most nem jó, majd akkor holnap majd jó lesz. De a hűség szabadsága is megélhető ebben, tehát folyamatosan erről beszélünk, igazából erről a szlogenről, hogy megélhető abban, hogy amit elrontottunk, azt helyre lehet hozni, amit hibáztunk, bocsánatot lehet kérni, ez is a hűségszabadság. Igen. És ez a bocsánatkérés, ez egy nagyon fontos dolog a mi életünkben, annyiban, hogy irtózatosan sok játszma van a házasságokban, meg egók, és közben meg annyira egyszerűen meg lehetne dolgokat gyógyítani, hogy jó, igen, ezt most tényleg én rontottam el, bocsánat. Nem fog azonnal megbocsátani, sőt, Moncsi nem, de átment az üzenet, és aztán meg igen, meg nekem is fontos, hogy kimondjam, hogy most én voltam hülye, és tehát kár ezeket visszatartani, a bocsánat, ne haragudj, köszönöm, szívesen, szeretlek, tehát hogy ezek ilyen tök alap dolgok, akár gyermekiek, de hát ettől vannak olyan emberek, én ismerek olyan embert, aki még életében nem kell bocsánat. De ezt ki is mondja, hogy... És
Hát ez nehéz lehet. Segít-e az, hogy van körülöttetek gyülekezeti közösség? Segít-e az, hogy szolgálatot vállaltok? Meséljetek erről egy kicsit. Segít a házasságunkban? Igen. Vagy ti tudtok-e segíteni másokat? Majd én elmondom az első felé. Jó. Annyiban biztos segít, hogy egy közösséghez tartozni, az egy picit ilyen tükör, meg egy picit ilyen zsinórmérték, hogy az ember úgy, akkor bemegy egy gyülekezetbe, akkor egy kicsit érzi, hogy most nincsen nagyon eltévedve. Akik nagyon el vannak tévedve, azok be sem mennek sokszor a gyülekezetbe. Én se vagyok mindig jól, és elmegy az ember egy ilyen közösségbe, és akkor érzi, hogy össze kéne magamat egy kicsit szedni. Abban is segít, hogy az ember persze amennyire hagyja magát, egy kicsit elszámoltathatóvá válik, hogyha van körülött egy olyan közösség, ami figyel rá. Tehát ha én nem tudom, külön költöznék, azért van egy-két ember, aki megkérdezne, hogy és miért nem laksz otthon? Tehát, hogy és aki semmilyen közösséghez nem tartozik, az tehát sokkal könnyebb így elsodródni. Igen. Az pedig, amire Moncsi fog válaszolni, hogy mindig tudunk másoknak segíteni, tehát a házasság hete kapcsán, ugye főleg előtte nálunk van ilyen, hogy jegyes oktatás, szóval sok jegyes pár átment a kezeink között. Ugye? Én azért bizonytalanodtam el, mert nem gondolom, hogy nekünk például volt bajban a házasságunk, ahol arra kellett volna számítanunk, vagy építettünk volna arra, hogy akkor majd segít a gyülekezet. Viszont tovább pörgetve ezt a gondolatot, nagyon sok házasságot megtartott a közösség. Tehát akik bajba kerültek, és mondjuk így valaki utána nyúlt. Tehát van, akit tényleg csak meg kellett kicsit rázni, hogy te tudod, mit csinálsz. Tehát, hogy tisztában vagy azzal, hogy lehet, hogy most mindent, amit eddig felépítettél, amit közös volt az életetekben, az tönkre zúzott. Ez egy megalapozott gondolat? Vagy ez csak most vissza, nem tudom, az érzelem, vagy valami. És ez a nehezebb része, talán az a könnyebb része, amit Isti mondott, hogy van ez a jegyes oktatás, és nagyon sokat csináltunk ilyet az elején, aztán amikor Tibi megszületett, utána azért nagyon sokáig nem, mert akkor egyszerűen ez időben nem fért bele, mert azért ilyenkor odaszegődsz mellé, a fiatal pár mellé jó pár hónapra, és olyankor sokszor mi úgy szoktuk csinálni, hogy akkor meghívjuk az otthonunkba őket, és akkor együtt ülünk, és hétről hétre konkrét témákat végigbeszélünk együtt, és akkor ez így ilyen 2-3 óra együtt, és azért ezek nagyon mélyre mennek, ezek a beszélgetések, és mi is jártunk ilyenre, és vannak olyan mondatok, amik 25 év után is még visszajönnek időnként, hogy emlékszel, amikor Árpék ezt mondták, és most mi is ezt mondjuk a Sanyéknak, tehát hogy így ez egy nagyon, nagyon jó kis gyakorlat, és különleges kötelék alakulhat ki. Nem mondom, hogy mindenkivel ki is alakult, mert ez szerintem egy picit olyan, hogy azért ennek a 4 embernek ugye egymásra kell hangolódnia, de ez akkor is adhat, és nekünk is, tehát nem csak neki, ha nincs az tehát hogy nem leszünk barátokká, de minden alkalommal, amikor így mélyre megyünk egy-egy témában, olyankor mi is újraéljük ezeket, és akkor tényleg nekünk is sokat ad. De van, akivel úgy ráérezünk, hogy hú, nagyon közös közös a lelkünk, és így tényleg ilyen nagyon szoros barátságok is szövődtek így. Úgyhogy
A közösség, igen, tehát a mi közösségünkben és a gyülekezetünkben, ahol járunk, ez egy jó fórum, a házasság is arra, hogy egymásra találjanak az emberek. Nyissuk ki egy kicsit ezt a beszélgetést, és hogyha van kérdés a testvéreknek, akkor kicsit még arról is gondolkodjunk. Bátran tessenek. Tehát, hogy az a kérdésem, hogy ez az alap, ami ez a 20 év során, ez a szilárd alap, a különbözőségek ellenére ez változott, vagy ilyen volt 20 éve a legelején is, vagy pedig erősödött a 20 év során ez az alap? Hát reméljük, hogy erősödött, de az biztos, hogy inkább szerintem tudatosodott. Tehát szerintem amikor elindult, amit is közös életünk, akkor mi teljesen fogalmatlanok voltunk mindenről, nagyon szerettük egymást. Ennyit tudtunk, nem tudtuk, hogy hol fogunk lakni, nem tudtuk, hogy miből fogunk élni, azt tudtuk, hogy sokkal jobb együtt, mint külön, úgyhogy mi össze fogunk házasodni, és akkor valami lesz. És szerintem a próbák, meg a konfliktusok, meg a viharok közben jöttünk rá, hogy nekünk igazából közös az alapunk. Tehát ez amikor azt mondtam, hogy 2 gyerek házasodott össze. Nem voltunk annyira gyerekek, de nem voltunk ilyen nagyon-nagyon-nagyon tudatosak, és nem mondtuk azt, hogy most nézzünk egymás szemébe, és nekünk közösek az alapjaink, de idővel megtanultuk, és én személyesen egyre jobban értékelem, hogy tényleg a sok különbözőség, frusztráció, nekem sokkal könnyebb lenne, ha olyan lenne, mint én. Hogy nincs. De hogy nekem is könnyebb lenne olyan lenne, mint én. Szóval, hogy de amik igazán számítanak, azok közösek. És erre így rácsodálkoztunk szerintem sokszor, és ez egy kicsit ilyen megnyugtató, úgyhogy ez nem egy ilyen tudatos, kőkemény, teológiailag kifejlesztett alap, amire így ráálltunk, hanem hála Istennek azt vettük észre, hogy ugyanazon az alapon állunk. Aztán lehet, hogy erre rá lehet segíteni, hogy amikor az ember rájön, hogy azért vannak különbözőségek, akkor közös alapra helyezkednek. Nekünk ezzel igazából nem volt gondunk, de az biztos, hogy aztán egyszer csak rájöttünk, hogy azért ez a fő összetartó erő. Tehát nem a nagy szerelem tart minket össze, az is, de voltak olyan időszakai az életünknek, ahol a szerelem az a legkisebb része volt a dolognak. Túlélő üzemmódban voltunk tényleg, kb. Főleg Tibi születése után. Tehát igen, az nem a szerelemről szólt, de annyira kétségen kívüli volt, hogy mi egy család vagyunk, 4-en, reméljük, hogy 4-en is maradunk, és akármi lesz, mi összetartunk, és bízunk Istenben, azért ez egy óriási része volt, hogy ilyenkor nagyon sok orvosi vélemény érkezik. Sokszor egymásnak ellentmondó, ebbe bele lehet bolondulni. Na most azok az emberek, akik úgy unblock az orvostudományba vetik a bizalmukat, hát azoknak nagyon nehéz lesz. Főleg amikor orvosok mást mondanak, vagy az orvos mond valamit, és Tibi aztán más produkál, nem tudom. És nekünk nagyon fontos volt mindkettőnknél, hogy tudtuk, hogy akármi lesz Tibivel, az Isten kezében van. Simán benne van, hogy ennek nagyon rossz vége lesz számunkra, de ez akkor is Isten kezében van, és Tibinek nem lesz véletlenül semmi baja. És mindig, amikor valami jó dolog történt, vagy egy rossz dolog nem történt meg, akkor mi automatikusan, ösztönösen nagyon hálásak voltunk Istennek. És amikor megtörténik 3, 5, 20, 100 ilyen dolog, akkor ez egy szokássá válik, hogy hát Isten kezében van. És most már 15 éves mindjárt, és még mindig azt gondoljuk, hogy Isten kezében lesz, és rengeteg aggodalmunk van egyébként az ő felnőtt életével kapcsolatban,
meg az önálló életével kapcsolatban, de azt gondolom, hogy minden szülőnek rengeteg aggodalma van a tínédzserkorú gyerekének a felnőtt életével kapcsolatban. Szóval, és akkor mindig oda jutunk, hogy hát kb. Azt tudjuk adni nekik, hogy szeretjük őket nagyon, és egy olyan bizalmat kialakítunk, hogy akármi lesz, mi itt vagyunk. Én nem tudom, hogy ennél többet lehet-e adni egy gyereknek. És ha ezt megkapják, akkor majd együtt megoldjuk. Ez nem tudom, mi válasz. Köszönöm, legyen. Erősítettem lenni. Erősödött, igen. Túl beszéltük. Hogyan tudják egymást lelkesíteni, hogyha látják, hogy a párjuk rossz kedvű, vagy depresszióra hajlamos esetleg, vagy kurva céljuk, hogy lelkesítik egymást? Hú, de jó kérdés. A másik is csak... ez nagyon nehéz szerintem, mert változunk. És, vagy legalábbis én ezt most én nehézségnek élem meg, mert néha magamat sem tudom, hogy kéne bátorítani. És hát ehhez szerintem kell az az idő, amit tényleg a másikra figyelve töltök. Mert amikor például annyit dolgozik valaki, hogy csak a munka van, akkor néha annyira elfárad, hogy már magára sincs ideje. Tehát mondjuk nem eszik, és akkor most ez csak a fizikai dolog, de nem gondolkodik azon, hogy én most a helyemen vagyok, nekem jó ez egyáltalán, én ezt szívesen csinálom, stb. És ha az ember így nem tudja magáról se, hogy most hol áll az életében, és hogy jó helyen vagyok, vagy jól érzem magam a bőrömbe, vagy sem, akkor hogy tudná a másik? És úgyhogy szerintem az idő az nagyon-nagyon fontos, hogy közös időket úgy tölteni, ami tényleg csak kettőkről szól, amikor lehet panaszkodni, abszolút szerintem. Tehát, hogy igenis tudnom kell azt, hogy őt mi bántja. Nem baj, ha most ez bocsánat, de hogy kihányja az egész napot, mert néha tényleg az ember csak így tudja kiadni magából azt a rengeteg feszültséget, amit okoz ez a világ így körülöttünk. De utána mind a kettőnkben okoz valami olyan, tehát valahogy a nullára érkezünk ezzel, mert valaki kíváncsi erre, és akkor innentől már lehet a másikat bátorítani azzal, hogy lehet, hogy van okos tanácsom is, de lehet, hogy akár azzal, hogy rendben, de nekem mindig elmondhatod. Tehát, hogy én itt leszek. És van az, amikor meg látod, hogy ő most arra vágyik, hogy csak odabújj hozzá, vagy főz neki, vagy nem tudom. Tehát ez már azért kapcsolatfüggő, hogy kinek mi a fontos, vagy elengedd a barátokkal focizni, ez nem Isti, de ő nem ilyen barátos, de ha el akar menni moziba, és kettőt is meg akar nézni egy nap, akkor menjen, és nézze meg. Szóval, hogy ehhez ismerni kell jól a másikat, és azt gondolom, hogy újra és újra össze kell találkozni, mert nagyon könnyen el tudunk, a feladatokban is, tehát nem csak így a világ nyomásában, de a feladatokban is. Nőként meg én azt gondolom, hogy a gyerekek aztán teljesen el tudnak sodorni, magamtól is, meg a férjemtől is, és akkor azt gondolom, hogy szuper anya vagyok, de elfelejtem, hogy azért én segítőtárs is vagyok. Úgyhogy újra és újra egymásra találni, és akkor tudom, hogy kell segíteni. Te is? Tudtok figyelni egyébként ezekre a közös időkre, hogy akár, hogy elmenni együtt valahova, szóval, hogy mennyire nyilván nem egyszerű megoldani, de hogy mennyire vagytok ebben tudatosak. Muszáj volt. Igen, most már újra azok vagyunk, nagyon, tehát főleg a gyerekek miatt,
ez nagyon háttérbe szorult, mert az ember megoldó üzemmódban van, meg szülő üzemmódban van, meg túlélő üzemmódban, meg minden üzemmódban, és marha jól funkcionálunk, mint tudom, beteg gyereket életben tartó szülők, de lehet, hogy csak párhuzamosan élünk, és akkor egyszer csak ez már elkezd fájni. És igazából a gyerekeink is sokáig nem voltak abban partnerek, hogy mi bárhova is külön elmenjünk, de aztán elkezdtünk ebbe szépen tudatosan rendet vágni, és hála Istennek rájöttünk, hogy azért tulajdonképpen mi még mindig tudjuk élvezni egymás társaságát, ha hagyunk egy kis időt. Mert hogyha az ember nem tudom, pár évig ridegtartásban vannak egymással, akkor na most menjünk el 3 napra Párizsba, az semmi jót nem fog csinálni senkinek. Ráadásul valószínűleg olyan rosszul fog sikerülni, hogy még rosszabb lesz. Szóval lehet, hogy csak el kell menni egy kört a ház körül. És mi is elkezdtük visszaszoktatni magunkhoz egymást, és egyébként ez a bátorításra visszautal, hogy szóval közel kell ahhoz egymáshoz lenni, hogy egyáltalán tudjuk bátorítani, és sokszor nem is bátorításra van szükség, csak arra tényleg, hogy ott legyen a másik, és csak mondja. Nálunk ez sokszor volt, hogy Moncsi mondja, én meg elkezdtem megszakérteni, és borzasztóan nem érdekelte az én megszakértésem, meg amikor ő valakire ki van borulva, akkor én elkezdem csitítani. És elkezdem védeni azt a másik embert, na ennél rosszabbat nem tehetem. Ezt 25 éve tanulom, hogy ezt ne csináljam. Te is tanulod? És sose felejtem, hogy a múltkor valakit, nem tudom, vagy ő szidott, vagy Emma szidott, ők ezzel Emmával nagyon. És én elkezdtem, hogy ez biztos nem úgy van, és igen, és akkor Emma kiállít, apa, most ne védjél be, szidjad te is! Ja, ez így működik? Milyen személy? Ez az! És tiltakozik bennem a gyülekezeti tanító akármi, de őt most ez építi. És akkor szidjuk egy kicsit egyet. És aztán elcsendesül. Szóval, de ehhez igen, szóval nekem rá kell hangolódnom arra, hogy neki mire van szükség. És erre igazából idő kell, közös idő. Mi például rájöttünk az, hogy ha mi ketten elsétálunk a Tesco-ba, ami 20 perc sétára van tőlünk, az amúgy fantasztikus közös idő. Szóval nem igaz, hogy mindig romantikus... Nem voltam Párizsban. Igen, és nem kell, csak főleg szerintem a férfiak itt próbálnak, na akkor most olyat, most úgy elmegyünk vacsorázni, de hogyha semmi kapcsolatunk nincsen, akkor az nagyon rosszul fog sikerülni ez a vacsora. És amúgy ez egy rossz élmény lesz. Elmenni a Tesco-ba meg vissza, azt amúgy nehéz elrontani. Ott is össze lehet veszni, de akkor el kell menni megint. És szerintem nehezebb helytállni Tesco-ba, oda-vissza sétálni, és hogyha azok mennek, akkor már lehet menni vacsorázni is. És hát kellett menni a Tesco-ba, nekünk is jó sokat. És olyan is volt, hogy mentünk együtt valahova, és némán bandukoltunk egymás mellett. De legalább, tehát ő haragszik, rossz kedvű, vagy fáradt, és megy a Tesco-ba, és akkor én is fáradt vagyok, és nekem is elegem van, és mondom, jó, akkor megyek veled. Semmit nem tudunk egymásnak adni, de 1 négyzetméteren belül tartózkodunk. És aznap este már úgy jobb. Oldódik. Igen, és akkor tudunk beszélgetni, és szóval, hogy szerintem az érdemes az egyszerű dolgokat értékelni. Tényleg sokszor volt olyan, hogy csak azért, vagy én megyek valahova este, még el kell menni, és mondjuk, jön velem, és csak ül az autóba. Semmi értelme nincs, hogy jöjjön, ez önmagát szivatja azzal, hogy beül a kocsiba, elmegyünk valahova, felveszek, amit visszajövünk, de azt az 1 órát egymás, nem tudom, hallgattuk egymás lélegzését. 2-szer jobb házaspár leszünk aznap estére. És szerintem ennek a felismerése, hogy nem az, hogy na, üljünk le, már bocsánat, csapjuk fel a Bibliát, és akkor csináljunk úgy, mint egy keresztény házaspár, mert nagyon messze vagyunk attól. De hogy tényleg csendben ülünk egymás mellett az autóba, és aztán, amikor az ember harmadszor megy az autóba, akkor már érdekes módon lesznek témái. És ez olyan is egészséges.
Nem? Igen, de most az jutott eszembe, hogy nekünk például nagyon nehezen ment a közös imádkozás, főleg a nehéz, tehát amikor közöttünk volt valami konfliktus. Tehát másokért vígan tudtunk imádkozni, meg Tibiért vígan tudtunk imádkozni, vagy Emmáért vígan tudtunk imádkozni. És amikor a gyerekek bejöttek a képbe úgy, hogy már gondolkodó emberek, tehát nem csak a kis bébik, akkor rájöttünk, hogy na ebben például mi nem vagyunk egy példamutató szülőpár, hogy akkor mi minden szombaton közösen olvassuk a Bibliát 4-en, és akkor így neveljük, és akkor Isti a család papja, és akkor így... Szóval ez nekünk nem ment jól, és olyan érdekes, hogy pedig mind a ketten például könnyen beszélünk az érzéseinkről is, meg a hitünkről is, és szerintem a Tibi is különben könnyen beszél, Emma nem. És aztán amikor elindultak ez adventkor indult el, hogy nem tudom én hány évvel ezelőtt, hogy a gyertyagyújtáskor, akkor legyen inkább ez egy ilyen, oké, hogy valamiféle bibliaóra, mert hát azért elolvassunk egy igét, és akkor kicsit beszélgetünk róla, de mi van velünk? Tehát, hogy legyen ez egy kicsit ilyen családi idő is. Ez így átfordította, és sokkal jobban ment már a Biblia tanulmányozás közösen. Tehát ez a része is. És most ebben az évben történt az meg velünk, hogy egyrésztről Isti minden adventi gyertyagyújtásnál ott volt. Nem volt ilyen korábban. Tehát, hogy valahogy mindig úgy alakult az élet, hogy a 4 gyertyából legalább egyszer nem volt ott az elmúlt 10 akárhány évben. És most az első adventkor ő tanított a gyülekezetbe, és mondta, hogy ez mennyire fontos lenne, én is mondta, hogy és most mindenki előtt mondom, hogy ott akarok lenni az összes gyújtás, és tényleg, és ott is volt. Majd elhatároztuk, hogy ezt folytatjuk. És januárban is, és februárban is, és csináljuk, és szerintem Emma még most is sokszor így kicsit fúzza, de kezdünk belejönni. És ezek olyan jók, és az előbb mondtad, hogy ez egyszerű dolgok, ezek van, akinek olyan egyszerűen mennek, nekünk meg nem, de annyit adnak. És megtanulnak a gyerekeink szerintem kommunikálni a legszűkebb körben legalább a fontos dolgokról, őszintének lenni egymással, látják azt is, hogy mi hogy viszonyulunk egymáshoz, hogy tudunk a napjainkról beszélni, az elmúlt hétről, vagy mit várunk a következőről. Nem, szerintem ez egy jó útmutató lehet arra, hogy lehet kommunikálni a családban. Úgyhogy mi most is tanulunk még, egy 18-an meg egy 15 éves gyerekkel, de tanuljuk ezt a közös. Később nincs soha. Hát nagyon szépen köszönjük. Azzal kezdtem, hogy okosságokat mondjanak. Nem okosságokat kaptunk, hanem nagyon emberi és hittel átitatott gondolatokat, amik szerintem igazán emberközelivé tették a ti életeteket. Köszönjük azt, hogy megengedtétek nekünk, hogy egy kicsit beletekintsünk a házasságotokba, az életetekbe, a küzdelmeitekbe. Köszönjük, hogy eljöttetek, és köszönjük az érdeklődést. Mielőtt egy imádsággal és egy áldással bezárnánk, egy kis aprósággal hadd köszönjük meg nektek ezt a ma estét. Nagyon szépen köszönöm. Szóval az praktikus nyelvű köszönöm. Isten áldja benneteket, köszönjük szépen. Jó. És egy imádsággal zárjuk le.
Mindenható Atyánk, Istenünk, hálásak vagyunk azért, hogy olyan csodálatos dolgot terveztél férfi és nő számára, hogy kapcsolatot építettél, házasságban, hűségben, szabadságban teljesedhet ki sokunk kapcsolata, sokunk élete. Urunk Istenünk, teli vagyunk emberi gyarlósággal, hibával, akaratossággal, önzéssel. Jó az, amikor rá tudunk figyelni. Jó az, amikor Jézus Krisztustól tudunk szeretetet tanulni, hogy ő hogyan adta át a te mennyei szeretetedet tanítványainak, egyszerű embereknek, betegeknek, elesetteknek, harcos katonáknak, bárkinek. Hadd tudjuk ezt a szeretetet napról napra tanulni, és így meggazdagítani egymás életét. Ebbe kérjük a te áldásodat, mindennapi megsegítő kegyelmedet. Megváltó Úrunkért, Jézusért hallgass meg imádságunkat. Amen. A kegyelem legyen mindazokkal, akik el nem múló szeretettel szeretik a mi Urunkat, az Úr Jézus Krisztust. Amen. Áldás békességet kívánok!